Csodálatos szép napot kívánok mindenkinek! Hát elérkezett a júliusi villanyóra leolvasás. Jelenleg elsője van, szombat. Egy pár darab felhőt lehet látni az égen, ilyen nagyon minimálisak, mint látjátok. A nap az brutálisan süt. Jelenleg 39 fok van, hát nagyon meleg. Ugye a paneleknek ez nem tesz jót. Ilyenkor azért érezhetően kevesebbet termelnek. Hát nálam ilyen 10-15%-ot mérek, hogy itt ez a string, ez az új panelek, ez a bifaciális panelek, ugye, ami itt a háttérben van, fönt nekem itt a kenelen, hát azért 10-15%-kal legalább kevesebbet termelnek ilyen időben, és ami ott van fönt, régi polikristályos panelek, hát ott meg 20%-ot legalább mérek, hogy kevesebbet tud termelni ilyen melegben, mivel a környezeti hőmérséklet 39 fok, a panelek ilyenkor brutális melegek, hát nem lehet megfogni őket, de mindjárt meg is mérem őket mérővel, és nézzünk egy villanyórát, hogy mennyi lett az áram, amit le tudtunk termelni, és el tudtunk használni. Hát jelenleg ugye itt vannak a panelek, hát nézzük meg. Itt most, mindjárt mondom, a beton az 49-50 fokos, gyerekek. A fű, hát ilyen 42. A homok, az is ilyen, hát mondhatni 40. Itt igen, itt a napon azért 51 fok. Na nézzük meg a paneleket, akkor mennyit mutat. Itt vannak a panelek, 55 fok, brutális 56, hát majdnem 57, van, ahol el is éri, igen. Nagyon melegek. Azért ilyenkor nem termelnek jól a panelek, hát ez van. Ilyen az időjárás, egy-egy felhőcske van, de hát a napot nem takarja el. Brutális meleg van, gyerekek. Ezt még én sem bírom. Na, de akkor nézzünk egy kis termelést. Szóval jelenleg a villanyóránk 4197 kWh-n van. Ugye ez reggel ilyen 197,2 környékén volt, hát nem sok mindent használtunk. Egyelőre töltöm az akkumulátort, mert tegnap kipróbáltam a házat, hogy viszi a GSD Solar. Hát vitte, megmondom őszintén, de teljesen lemerült az akkumulátorunk. Ugye kevés, ami van. Na de itt ennyink van, ugye jelenleg villanyórát megkapta a GSD Solar, itt 615,7, hát általában ő a boileré és a klímáé fog felelni, ugye ő meg a mosógép, szárítógép, hűtő, számítógépre felel, meg a kinti részre, javarészt. Na de hát jelenlegi termelésünk, ugye ilyen melegben, hát dél van, fél egy, 2,36 kW, ami nem jó, mert ilyenkor legalább azért 2,8-nak jönnie kéne lefele, de nem jön, mert meleg van, sajnos. Ugye? Innen a keleti stringről jövünk le, 650 és 730 között, ugye itt is nagyon melegek a panelek, legalább 1000-1100-zal kellene úgy lejönnie, de nem jön le, mert meleg van, túl vannak hevülve a panelek. Szóval igen, mondhatni a meleg napos időnek is megvan a hátránya. Na de akkor számoljunk egyet, hogy mennyi az annyi. Szóval az Easonnal sikerült 400 kWh-t elhasználnunk. A Dagstrom és a GSD Solar vegyesen 90 kWh. Igazság, nem voltunk itthon egy hetet, ezért is kevesebb a lejövő termelés, mert nagyon sokszor tele volt az akkumulátor, ugye nem vagyunk itthon, nem használunk áramot. Igazság, hasonló lett volna, mint júniusban szerintem, vagy még talán egy kicsivel több is, de ki tudja, ugye ez a nagy melegek nagyon brutálisak, de akkor nézzünk egy forintosítást is, hogy ez mennyi, hogyha 75 forinttal számolod, 490 kWh az 36.750 forint, ami azt jelenti, hogy idei évben ez már 210.000 forintot letermelt maga a rendszer. Ugye nem bővítettem rajta idén, egyedül
az év elején kapta meg az EVE MB31-es cellákat, hát meg az új invertert nem számolom, de úgy teljesítményben nem növekedett. Ugye effektív panellel nem sok mindennel bővültünk, szórfényre van a pincetetőn, de hát inkább nem éri őket a nap, és nagyon keveset termelnek le ilyenkor. Hát az akkor jó nekem, hogyha végül is felhős, ködös idő van, akkor tudnak termelni. Na hát ugye róluk van szó, itt van 8 panel lerakva, mint látjátok, árnyékban van, ott is árnyékban van, nagyon minimálisat termelnek lefele. Hát ez tényleg akkor jó, hogyha felhő van, akkor többet termel le, mint ilyenkor napsütésben. Na de érkeztek hozzám akkumulátorok, gyerekek. Umsienk LiFePO, hát 4019 wattóra, BMS 100 ampere S, benne és mini smartok. Na hát itt voltak problémák egy ismerősnél, és ezért kicsit átalakításra kerül így ez az egész pak. Hát sajnos garanciát nem tudott teljes mértékben érvényesíteni, így hát csinálunk valamit. Majd belenézünk, de ezt majd csak jövő héten rakom ki. Jövő héten talán lesz rá időm, hogy megcsináljam. Szóval, ha érdekel, hogy mi van egy ilyen akkumulátorban, akkor kövess be és iratkozz fel. Plusz ugye, hát hétfői nappal fogok bemutatni valamit. Ugye nem nehéz kitalálni, mi lehet a dobozban, gyerekek. Hát megnézzük, magyar garanciás cég. Ugye a Solpoftól érkezett nekem bemutatásra valami, hát igen, hétfő vagy hát legkésőbb keddre megcsinálom róla a videót. Szóval, ha hasonló érdekel, magyar cég, magyar garanciával, ugye ott már le is buktam, kibontjuk, hogy mi van benne. Hát a termelésünk változatlan, így nézünk ki, innen 2,37 kW jön le. Ugye az akkumulátorba töltünk 74 amperrel, itt meg mindjárt mondom, hogy mennyivel, 20 amperrel megyünk. Ugye a watt cycle most pihenő állásban van, az a string rákerült a Powemerre, ő 380 wattot termel le, itt ő meg hát nagyon minimálisat, hát mint látjátok 1,4 amper, ő a nagyon árnyékban lévő stringecske. Mint látjátok, hát egész jó volt a termelés ahhoz képest, hogy egy hetet nem voltunk itthon. Én örülök neki, hogy ennyit sikerül megspórolnunk, végül is teszünk a környezetért, hogy minél kevesebbet kelljen a hálózatról vételezni, hát nem olcsó sajnos, a hálózatról az energiaára, így azért spórolunk is, és teszünk is a környezetért, mert ugye hiába mondják, a régi panel, oké, tényleg kevesebbet termel, de viszont nem kell ezeket kidobni. Nem káros a környezetre, így lehet használni. Akinek van hely, az bírja használni. Szóval végül is nem hulladék, hanem működő panelekről van szó. Na de köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, eljutottál idáig. Sziasztok!